Sziasztok! A mai kapszulapercekben. Nagyon izgalmas témánk van, ami főleg a Tinának a témája, nem az enyém. Nem baj azért. Az olyan szempontból az én témám is, hogy ugye találkozok sok-sok emberrel, és akik plusz size-ok, ugye a mai témánk a plusz size és a derék kiemelés. Igen, főként erre fogunk fókuszálni. Kicsit ilyen a nehéz kérdés, ugye, mert aki plusz size, az általában azért legyünk őszinték, a hasra hízik, és ugye a derekunk a hasunkon van. Igen, ez az örök téma, bárki, aki hozzánk betér ide a szalomba, mindig mondja, a derekam, azt mindig takargatom. Most derék szempontból kicsit szedjük szét, meg plusz size szempontból is őket, ugye talán a körte és a homokóra mindenképp az, akinek mondjuk... Adjuk ide azt a babát, légy szíves ott melletted, mert hogy könnyebb lenne magyarázni. Drága barátnőmet idehozom, igen. Mancit. Tehát, hogy nekik kicsit odébb teszem, hogy én is beleférek a képernyőbe, tehát az alma és a sportos meg az eper, akinek igazából nincsen dereka. De szerintem most erről beszéljünk. És a homokóra és a körte az, akinek általában a legvékonyabb dereka van. Igen, tehát azt szoktuk mondani, hogy a plusz 100 méretek, ugye azt tudjátok, hogy 42-es méretnél kezdődik valójában, úgyhogy most ne kapjon mindenki szívinfarktust, és ugye egészen elmegy nagyon nagy számokig, de azért mi alapvetően konfekcióruházat és öltözködésről beszélünk, mert az extrém plusz 100 méretezésnél ott tényleg más szempontok is szóba jönnek. Fontos, hogy ne egy csík szorítsa el a derekunkat, mert ugye akkor itt puf, ott puf, hanem szépen lelapuljon egészen, és megfogja ezt a hasi részt. Az ember sokkal kényelmesebben érzi magát, hogyha érzi, hogy tartja valami a hasát, akár a fenekét is, és sokkal szebben lehet utána rá felsőket tenni, és ugye ez is sokkal előnyösebbé tud válni. Igen, most ugye azt nagy téma mindig ugye a derékvonal, ugye mivel találkozik a felső, igen, meg az alsó, és a plusz size-es hölgyek, ugye nagyon jól tudjuk, hogy náluk ez sokkal bonyolultabb, mint ahogy mi így normál size-ben ezt mondjuk, hiszen mondjuk, hogy úgy elől túlt be a pólódat, tök jó, látszik, hogy milyen hosszú a lábad, növed a testteljenet, és ez milyen jó. Na, de ezt, Tina, te azért ezt a gyakorlatot nyilván almaként nem követed meg, nem is ajánljuk olyanoknak, tehát az alsó-felső találkozás az egy ilyen hasasabb alkatnál azért nagyon nehéz. Igen, és ugye az a helyzet, hogy aki ugye plusz 100 méretű, ugye függetlenül, ugye azért is kezdtük a homokorával és az eperrel, mert ők ketten még a könnyebb esetek ebből a szempontból, de nyilván a sportosnál, az almánál, és az meg különösen, és az epernél is előjön az, hogy ugye minél erősebb testalkatú, annál erősebb ugye ez a hasi rész, a poca, erre híznak. Na és ugye én is azt gondolom, hogy nem minden esetben kifejezetten előnyös a derekat megmutatni, de azért mutatok egy trükköt, ami jópofa is szokott működni olyanoknál is, akik pocakosabbak. Elrakom őt. Jó, Manci helyett jöhet Gizi. Szóval, Giziben az a trükk valójában, ő nem egy plusz size baba, de az ötletet látni fogjátok rajta, hogy olyan szabású ruhát kell választani, ami gyakorlatilag mondjuk alul akár lehet színes, de felül pedig sötétebb. Jó, de ami látszik, hogy egy vékony övet helyeztünk a babára, és a megfelelő pontra kell helyezni. Általában szokták mondani, hogy a derékvonal, ugye az egy picit lejjebb van egyébként, de a plusz 100 méreteknél mindig a legkeskenyebb pontra, ami leginkább a mell alatt található, érdemes egy derékvonalat. Igen, egy picit, de egyébként természeténél is fel fog csúszni, tehát akinek van pocakja, legyünk őszintén. Igen, fog fölmászni magától. Egyre jobban fel fog mászni saját magától, úgyhogy egy vékony övvel nagyon szépen ki lehet emelni ezt a kvázi optikai játékot, ezt a derékvonalat, hiszen nem pont a derekunk, viszont a legkarcsusabb, leginkább a karcsusabb minket a legvékonyabb pont. Arról ezért beszélünk, hogy ugye meg mindig nagy kérdés ez a vékony, széles öv vagy keskeny öv, akkor inkább egy dimenzióról beszéljünk. És nagyon sok helyen látom, hogy azt mondják, hogy de aki plusz size, az széles övet vegyen, mert az úgymond mint egy fűző működik, hogy nem tudom, hogy szépen fogalmazom, ez egyáltalán nem így van, és ugye még arra gondoljuk, hogy most pont mondtuk, ugye, hogy itt van a keskenyebb pontunk, ha még ide teszünk egy széles övet, akkor gyakorlatilag melltartónak is jó, már bocsánat, hogy ezt mondom, de ugye azért itt hely is van egy bizonyos, mondjam, tehát távolság. Kell egy bizonyos távolság. Kell. Tehát mindenképpen, aki plusz, semmiképpen nem javaslom a széles övet, egyáltalán nem javasoljuk, hanem abszolút a keskenyet, mert ugye azon a távolságon inkább azt a vékony pontot tudjuk, hiszen ez itt most úgyis csak egy optikai játék, és nekünk azt kell kihasználni. És ennek a réteges trükknek, optikai trükknek az a lényege, hogy gyakorlatilag nem szorítjuk el magunkat, ez lazán van rajtunk, és maga ez a réteges, aminek ugye nagyon fontos, hogy ne legyen bezárva, mert semmiképpen ne legyen a plusz size-nek,
akkor itt mutatja nekünk, és ez a vonal meg optikailag segít, hogy haha, itt van valahol a derekam. Igen. Ugye ebben a ruhában, mondom még egyszer, nem plusz száz, de akkor is a hatás az ugyanaz, hogy egy picit laza. Tehát nem egy teljesen rácuppanós ruha, mert nagyon sok mindenkinek, ha oldalra fordítjuk erre egy pillanatra ezt a babát, jó, akkor látszik az, hogy akinek van hasa, az általában itt mindig be is esik, most nem azért, mert szegénynek nincs lába, de annak, akinek van itt egy erősebb pocakja, nem szereti, ha túl szűk, mert ugye a hasat itt nagyon kiemeli. Tehát egy ilyen típusú ruha, ami egy picit laza. Mutasd meg a te felsődet is, légy szíves. Mindjárt mutatom az enyémet is, csak még azt akartam elmondani itt a derékpántokkal kapcsolatosan, hogy ezzel a csíkkal ugye lehet optikailag keskenyíteni a testalkatunkat, hiszen sötét oldalt ugye a kabát, elől világos színes, és ami még fontos, a dekoltás. A nyújtásban az nagyon nagy szerepet játszik, és a deréknél azt mondjuk, hogy nem fontos, de sajnos egy összképet kell nézni. Igen. Nem lehet csak derekat nézni, hanem az egész kell. Igen, abszolút. Tehát mindig fontos az, hogy mindenképpen nyújtsuk. Én is nagyon szeretem a végkivágású ingeket, meg ruhákat is, mert azok mindig nyújtják a sziluettet. Igen, és beszélünk arról még az öveknél, hogy ugye monokrom vagy nem monokrom, az öv is belejátszik abba, hogy most itt ugye egy kontrasztos övet tettünk most fel, de most ugyanezt eljátszhatnánk egy rózsaszínű övvel is, és ugye ezt fogod mindjárt megmutatni. Ezt is akarom megmutatni. Tedd rá nyugodtan, én meg leveszem a blézert róla. Igen, amit meg akartam mutatni ezzel kapcsolatosan, most rátesszük. Az két dolog. Egyrészt, hogy ugye a monokrom öv az teljesen más hatású, mint a nem monokrom öv. Ugye persze ez a baba nem plusz szájzos, tehát azért ezt észre kell venni, de a lényeg, hogy a monokrom öv az beleolvad végül is a sziluettünkbe, és hogyha monokrom, akkor hagyhatjuk egy picit lazában. Sokan szeretik egyébként, hogyha nem így cuppanósra feszítjük meg a dolgot. Igen, ad egy kis hatást. Nincs mit megmutatni. Igen, ad egy kis hatást, de mégsem olyan. Viszont egy trükköt szeretnék megmutatni, amit mindig a szalonban el is mesélünk itt az ügyfeleknek, hogy amikor egy ilyen típusú ruhának van egy vastag öve, akkor érdemes ezt félbehajtani, mert a félbehajtás során egy keskenyebb lesz az öv, és rögtön más lesz a hatása, nem lesz egy olyan, az Era mondta, egy félmelltartó belőle, hanem ténylegesen azzal, hogy vékonyabb, már sokkal csinosabb lesz, és jobban lehet játszani, hogy hova pozícionáljuk. Nagyon látszik, igen, hogy itt meg ha ez ekkorát elfog, és laza, akkor az egész így elveszíti. Abszolút, abszolút. Úgyhogy ilyenekkel lehet még játszani, azért bátran lehet venni ilyen ruhadarabokat is, csak egy picikét játszani kell azzal, hogy milyen övet és hogyan veszünk fel. Mindenképpen bátran, mert ez laza, és szerintem az nagyon fontos, hogy persze oversize legyen, tehát legyen ez a takaró hatás, ugye az a másik véglet, amiben belemegy azt hiszem a plusz size nagy rész, hogy valami ápolés eltakaró leplet vesz magára, amire aztán rátenni az övet, az nem is lehet egyébként. Tehát a kicsit bő, aminek van játéka, azzal szerintem igazán jó a cuppanóság. Mutasd meg, ami rajtad van. Na, szóval a fókuszban. Én ugye igazság szerint eredetileg nem vagyok alma testalkatú, csak a túlsúlyom következtében, hogy elég nagy lett a pocakom sajnos, de a lényeg, hogy mindenképpen fontos az, hogy csak és kizárólag olyan esetben szabad a derekamat megmutatni, hogyha ugyanazt az optikai trükköt eljátszom, amit ugye láttatok ti is. Tehát, hogyha én fölveszek egy laza tunikát, mert én ezeket nagyon szeretem, akkor a tunikához föl tudok venni egy övet. Bocsánat, csak beakadtam a kardigánomba. Látjátok? Tehát föl tudok venni hozzá egy övet, de ugyanúgy fölveszek hozzá egy kis kabátot felülre, hogy ezzel is ugye ezt a bizonyos slankító hatást el tudja mérni. Igen. És hogyha a tunikára fölteszek egy övet, akkor rögtön csinibbé válik a blúzom, vagy a bármi egyéb, ami rajtam van. Igen, a vényak megint csak mutatom, nagyon fontos. Most az, hogy valaki szereti a hosszú láncokat, mint én, az meg megint csak nyújtja a felső testünket. Arra figyeljünk a testarányainknál, én is nagyon picike vagyok, hogy nehogy túl hosszú dolgot vegyünk fel, amit erre mondott, nagyon fontos, hogy attól még, hogy erősebbek vagyunk, nem kell sátragban járnunk. És fontos annak a hossza is, hogy tényleg addig takarjuk el magunkat, ameddig az fontos, és utána pedig hagyjuk a lábunkat szabadon. Arról beszél még ugye az alsó-felső, a másik témánk, ugye annak a találkozáson, a derék, tehát ez a fókusz, ugye, hogy rajtad is most egy tunika van, és azért azt tudjuk, hogy a plusz size-os hölgyek nyilván alkatból adódóan, ugye a kedvencük ez a hosszú felső tunika, szerintem ez mióta úgymond a tunika bejött a divatba, vagy nem, hogy mondjuk ez körülbelül 20-25 éve megy ez a tunikás dolog, azóta szerintem ennek egy akkora forradalma van, és akkora divata, hogy ez ami hihetetlen. Igen. Tehát te biztos pontosan abszolút, tudod. Én nagyon régóta hordok tunikákat, én nagyon szeretem. Igen, és ezt ugye mi is tapasztaljuk, azért a tunikának is vannak ilyen, hát ki nem mondott alapszabály, tehát hogy azért tunikát
egy dologhoz nem veszünk föl, az pedig egy szoknya. Abszolút. Tehát a tunika legrosszabb a szoknyával, és ott majd, ugye, amit elkezdtünk az elején mondani, hogy optikai játékot kell játszani a derékkal, még akkor is, hogyha nem nagyon van derekunk. Tehát föl lehet venni egy ceruza szoknyát is, egy kicsit hosszabb blúza, nem olyan hosszúval, mint az enyém, ami tunika, de ha ráveszünk erre is egy blézert, ami pont ugyanolyan hosszúságú, és itt feloszt, és ott feloszt, az teljesen rendben van. Amit még szerettem volna a tunikákkal kapcsolatban megmutatni, és fontos trükk lehet, ez nem feltétlenül a derék, mert nem mindenkinél ugye jó a derékkiemelés, azért beszéljünk most azokról is, akiknél nem lehet. Most beszéljünk, igen. Igen, ha ezt megfogod, egy pillanatra mutatom, hogy ennek íves az alja. Az íves ajnak az előnye, hogy optikailag előre, meg hátrafele megnyúj, viszont lerövidíti az oldalát, és ettől ugye az embernek, nem tudom, ettől a V-hatástól, igen, vagy kerekített hatástól nyújtja a felső testét, tehát olyan, mintha hosszabbak lennének a lábaink gyakorlatilag, hiszen oldalt jobban kilátszik a lábunk, mint elől. A másik ilyen trükk, az pedig, ha föl van valami vágva oldalt. Igen. A slitz, mert a slitzel is lehet játszani, ugye ez ugyanezt a trükköt csinálja, van, ami jobban fel van slitzelve, van, ami kevésbé, van, amire kicsit hosszabb hátul, van, ami kicsit rövidebb elől, de lényeg az, hogy ezek a trükkök is nagyon előnyösek lehetnek, de nem mindenkinek jó minden, és össze kell válogatni ténylegesen azt, hogy mit mivel. Itt a másik, ami ha slitzekről beszélünk, ugye az aszimmetria, ami még egy derékvonalnál, egy plusz száznál szóba jöhet. Ugye nagyon sok trükk van mindenféle hajgumival és egyebben, hogy lehet egy ilyen laza alsót, mondjuk most én itt eljátszom magamon, hogy egy picit így féloldalasan aszimmetrikusan. Igen, mintha betűrnénk ide a mintha betűrnénk, de nyilván nem törjük be, hiszen az nekünk körülbelül valahol itt van, tehát ekkora izét nem fogunk ide csinálni. Bizony. Tehát nagyon sok, ami laza és engedi magát így, hogy mondjam, gyűrni, mindenféle íze nélkül. Ugye ott lehet ezeket a Pinterest tele van az, hogy gumizzük össze a pólónk oldalát, és akkor hogy legyünk aszimmetrikusak. Tehát úgy is lehet derékvonalat mutatni a plusz szájzunk vagyunk, hogy ilyen kis trükköket bevetünk, és akkor egyik oldalon szinte följön, a másik oldalon meg így leomlik rajtunk. Az aszimmetriát egyébként bármilyen Pinterestes boardon ajánlják aszimmetrikus szoknyát, aszimmetrikus fölsőt, aszimmetrikus mintát, tehát mindenki, aki plusz szájz, az aszimmetria, ugye itt megint az optikáról beszélünk. Persze, csak is. Ugyanakkor vagyok, csak a szememet csapjuk be, vagy a mások szemét csapjuk be vele. Igen, a másik ilyen trükk, ugye, ami a betűréses dolog, ugye én a plusz szájznál, és amit itt mutattam a nagybabánál, nem nála, hanem a másiknál, ha idehozod még egy pillanatra. Igen. Mancit. Szóval, hogy a betűrés az tényleg csak és kizárólag azoknak előnyös, akiknek szép vékony és megrajzolt vonalú, hát vékony, arányaiban vékony dereka van. Tehát ha valaki, akár látjátok, ez is tényleg 42-es méretű baba, tehát egy ilyen alkatra nyugodtan föl lehet venni. Mi ismerünk olyan 46-os méretű hölgyeket is, bizony, akik nyugodtan így fölöltözhetnek, hiszen nagyon arányos a testük. A szépség... Szerencsés homokórák. Igen, tehát a szépség, mindig azt mondom, hogy ez egy esztétikai kérdés. Ránézünk, az harmóniát sugároz, akkor azt szépnek látjuk. Tehát ha testalkatunk arányos, azt a szem szépnek látja, nyugodtan fölveheti. Ha viszont nem ilyen a testalkata, hanem mondjuk adott esetben így soha, tehát bőszoknyát, bőfelsővel soha nem veszünk föl, mert sokkal erősebbnek fogunk tűnni, mint amilyenek valójában vagyunk. Olyat se tegyünk föl, hogy egy bőszoknyára kívülről felteszünk így valamit, és ráteszünk egy övet, mert az annyi elvágást fog okozni, hogy így még jobban erősíti a testalkatunkat. Ha szeretnénk, és azt mondjuk, hogy nagyobb a pocakunk, a mellünk, nem szeretjük annyira a derekunkat hangsúlyozni, de mondjuk vékony a csípőnk, meg a lábunk, ugye például az eper testalkatoknál nagyon, akkor náluk meg lehet azt csinálni, hogy csak az elejét egy picit, vagy itt az oldalát, mint az Ela is mondott, egy picit betűrjük a szoknyában, nadrágba, és akkor már is ugye eltakarja ezt az erősebb, lazában eltakarja az erősebb felsőtestünket, de kiemeli a vékony csípőnket, vagy lábunkat. Igen, a nyújtás az nagyon fontos, és azért is mondjuk azt, hogy azért sem szabad soha tunikát szoknyával felvenni, soha, mert gyakorlatilag nem a deréknál, hanem lejjebb vág el, utána pedig aránytalanul jön egy következő vágás, az teljesen felborítja az alkatot, és hatalmas fókuszt tesz magára itt erre a részre, tehát nagyon fog nagyítani. Inkább ideálisabb, nyilván egy ilyen szűk nadrággal, vagy egyenes szabású, érrevasalt nadrággal, ilyesmivel javasoljuk a tunikát.
a szoknyához soha. Igen, arra vigyázzatok még, hogy ugye nálunk nem nagyon láttok mintás dolgokat, de azért legyünk őszinték, a piac tele van vele. A mintákkal nagyon kell vigyázni, plusz size méretben, inkább választatok olyanokat, amik apró mintásak, vagy vékony csíkosak, tehát amik ugye még nem felerősítik, vagy felnagyítják a testünk méretét, és arra is figyeljünk, hogy milyen színeket hogyan kombinálunk a testalkatunknak megfelelően, itt sötét vagy ott sötét, az nagyon sokat segíthet azon, hogy vékonyabbnak tűnjünk objektíven, mint amilyenek vagyunk. Igen. Ami nagyon fontos szerintem, hogy a derékkiemelés valóban nagyon fontos, és ha most eltekintünk a plusz size-től, tényleg arányt ad a testünknek, megadja a testarányokat, nőiesíteni tud. Abszolút nagyon fontos, de el kell ismerni, hogy egyszerűen van az a méret, meg van az az alkat, akinek nincs dereka, most nem tudom máshogy és nem áll jól neki, hogyha egy hatalmas és nem áll jól. És az a valakinek érdekes, fontosak ezek az optikai trükkök, és ha övhöz nyúl, akkor csak is keskeny övhöz nyúljon, semmi máshoz, mert minden mással megerősíti, vastagítani fogja azt a részt, amit nem szeretne, és ekkor kell az optikai trükköket bevetni a rétegesre, a réteg alá a vékony övet, és így tovább. Vagy a nagyon itt oldalt aszimmetrikusan betűrni, és arra is kell figyelni, hogy lazával, hát azért azt ne, mert azt ne, hanem inkább ugye ez az ősi szabály, azt gondolom, hogy vagy fölülszük, vagy alulszük, és aki plusz size, annak meg még inkább kell erre figyelni. Igen. Meg a színek. Szép hétvégét nektek, sziasztok! Sziasztok!